Na, így néz ki, 152 euró. De majd bevisszük, és akkor megnézzük, hogy pontosan mi is ez a, mit jelent 152 euró. Bevisszük szépen először, és akkor a növények mind megy be fel a Valipinibe. Szóval ezekből a növényekből itt nem lesz elültetve csak ez a pár saláta. Az összes többi már magyarországi kertre lett vásárolva. Ez pedig a palántázáshoz természetesen. Na, nézzük. Citromfű, amit ígértem. Na, mit vettem? Vettem először ezért nagy adag kakát. Hú. Aztán, jaj, mondottam, az új kertbe vettem. Vettem egy ilyet. Ráközelítek, ha akartok, rákereshettek. De lehet, hogy ismeritek már. Szóval áprilistól augusztusig virágzik. Ilyen gyönyörűen. Azt írták rá kiskertekbe. Aztán vettem ezt. Ez az a nyári orgonának hívják, de itt nálunk másképp hívják, szóval, de imádják a pillangók és a méhek is, nagyon-nagyon szeretik. Szóval, megy, vettem egy párat ebből a picikek is salátával, ezeket majd szétültetem, egy snidlinget, jaj, felkelés nem esik jól. Na, és akkor itt a lényege a dolgoknak, júj, te rosszul esett. Szóval ez a Bayern kiwi, Vajki Bayern kiwi. Szóval, nézzél csak, 15 euró egy ilyen kiwi, szóval ebből vettem kettőt. Ezek igazság szerint, pillanat, lenglis, oba 3-4 cm, nagyok a termések, mindenestől, szóval meg lehet enni mindenestől, nem kell megpucolni, nem önporzó, hanem kell hozzá nosztino. Szóval kibírja a hidegeket. Oké, szóval egy jófajta kiwi. Ő itt a Nostino, a fiú, és akkor vettem még egy izájt. Ez az izájt ugyanaz a két kiwi, ami ott van kint a kerítésnél. Ugyanazok is izájok. És azért vettem, hogy véletlenül, ha nem bírná ki a lány kiwi a költöztetést, persze ez is itt lesz majd, de ha valami gond lenne velük a költözkedésnél, akkor legyen, és akkor ők lesznek a magyarországi kiwi kezdés, az első kiwik, amikkel kezdtek, aztán még majd lesznek a nagyobb fajták. Az most nem volt, különben megvettem volna azt is. Ez most ez van. Ja, meg a izét vettem még, a zsákokat, azt láttátok, meg egy virágot az asszonynak vettem. A virágot ma odaadtam az asszonynak, ezek meg be vannak indulva, azért hoztam ide be. Amúgy nem kellene, mert kibírják, ezek kint voltak a dénerbe is. De látjátok, be vannak indulva, és jönnek a hidegek. Most is, hát ilyen süt a nap, meg közben esik a hó, szóval nem teljesen tavaszias idő van. Na, jó reggelt, napot. Szóval mondhatni, hogy szép idő van, csak nem jó idő. Süt a nap, de van plusz 5 fok, az nem túl sok. Hoztam izét, zsákokat, és azt akarok, hogy itt egy kicsikét rendbe rakni, mert az a helyzet, hogy ezzel a csúszással, ami most itt történik, hogy nem tudunk költözni. Úgy döntöttem, mivel nem tudom, milyen lesz a kerti szezonom az idén, úgy döntöttem, hogy
bizonyos dolgokat még itt megtermelek, aztán egy részét, mit tudom én, egy pár dolgot meg tudok Magyarországon termelni, de hát paradicsom, paprika biztos, hogy lesz. Az a biztos, uborka is lesz Magyarországon, szóval remélem, hogy sikerül addig rá költözni. Tököt szeretnék, dinnyét nem hiszem, hogy az idén dinnyézek, sajnos ez így jött ki. Aztán, hát tudjátok, a kedvencem pepino, ilyesmi lesz. Tele van minden izével, egérrel, mocorognak a izé fal mögött. Szóval palántázásba fogok belefogni, mikor elmentek ezek a hidegek, és azért akarok itt egy kis rendet rakni. Szóval minden, ami szemét, azt kitakarítom minden a francba. Ha lebontom, úgyse maradhat itt ez a sok szemét, úgyhogy nézed már, mit csinálsz? Ás. Halljátok? Na most megvan szeppenve. Na mindegy. Szóval épp, hogy elmegyek, majd kezd újra. Szóval takarítás lesz. Nézzétek, ez annyira tetszik nekem. Ez nagyon, nagyon szép lesz ez a bokor. Szépen megnő. Haj, de jó lesz az új kertbe. De ők is tetszeni fognak. Jaj, de szeretni fogom. Az új kertbe, az új dolgokat, hát... Csak már lehetne menni, de nem lehet! Mindjárt jövök, mondjátok meg, hogy hol a hiba? Na, hol a hiba? Nem látjátok a hibát? Én látom. Nem is akartam venni földet. Minek vettem földet? Hát nem tudom. Hát nem is akartam venni földet. Tök hülye vagyok. Látjátok? Teljesen feleslegesen vettem meg. Hát odakint ott a jó föld. Ej! Te Gábor! Mit csinálsz? Vettem földet. Teljesen megszokásból megvásároltam földet. Olyan hülye vagyok, mint a vadállat. Viszont a kameratartója az nincs itt. Ugye nem tudok videózgatni. Bár elmehetnék érte. De szerintem nem megyek el. Hú, az a baj, hogy idebent hiába nyitva ajtóablak. És kint hideg van, idebent meleg. Idebent leizzadok. Kimegyek és megfázok. Majd is meg vagyok fázva. Ajjajjaj. Na, össze van takarítva, szemetet már is vittem, be vagyunk készülve nagy munkaállatokra, látjátok. Szóval ebbe tettem Jancsi hagymát, bármi is lesz, ez lesz itt a mag. Szóval ennek a bulbisaiból lesznek azok a hagymák, amiket elviszek magam, hogyha tönkre menne, vagy bármi történne a biztonságból. Aztán ide raktam a saláták egy részét. Bekészítettem, nem tudom mennyi lesz. Lehet, hogy hozok még egy asztalt, nem tudom. Majd attól függ, mert tényleg nem lesz csak paprika, paradicsom, meg virágokat, amiket előnevelek, meg ilyen orvosi füveket fogok csak előnevelni palántának. Nem tudom mennyi lesz, majd meglátjuk, szóval
csak olyasmit, amit hát persze majd április vége fele majd látni fogjuk, hogy hogy állok, és akkor, hogyha úgy áll a helyzet, akkor cukkinit meg tököt fogok csinálni, és akkor úgy gondoltam, hogy a cukkinit és tököt az almafák között, ahol a gyümölcsös van, oda fogom rakni, legalábbis a tököt biztos, ott a tök el lesz ott a tök a izénél, almafák között megnőhet, aztán majd látjuk tovább, hogy mi hogy van. Most egyenlőre így állok. Szerintem elmennek ezek a hidegek, és hogyha lementek a hidegek, akkor utána beindítom azért a paprikát, meg hát azokat a, mondom, virágokat, növényeket, amik vannak. Ezek is. Hát mit akartam mutatni? Ja, ezek is be vannak indulva. Ideben nagyon meleg van rájuk. Minden be van indulva, mint az állat. Úgyhogy jó lesz ez majd, meglátjátok. A izé is, hogy hívják, milyen fa. Azt még a izé hortobágyit, amitől kaptam azt a két fát. Sejemakát, azok is be vannak indulva, már zöldülnek. Ez meg a izé szecsuáni bors, ennek is jönnek már a izéi, a kis bimbócskái, látjátok. Már zöldel, már jön a zöldülés bele. A izé rózsa is beindult, ami itt van bent. Időbent jó idő van a növényekre. Na. Ez a két kiwi, ez még nem, bár ott. Na. Áskálódik még mindig. A hátsó kiwi az már zöld. Meg ez is be van, ez is zöld, már ezt tegnap úgy hoztam, szóval ezeket nem lehet most kitenni, mert elfagynak. Ez a kettő még nincs annyira a báján kiwi. A vajki. Bajor kiwi. Na, jó van. Még majd ezért kell venni. A másik faj, hogy hívják? Logán? Nem Logán, hogy hívják? Mindegy. Szóval a nagyfajta kivit kell még venni, abból is vagy két lányt. És akkor meg lesz a kivi. Meg van az a YouTube-os, a Zoli. Tudjátok, aki patkánycsapdát csinál, meg gyönyörű szép izéket. Virágokat, ilyen izé, bogár hotelt, meg sok minden voltam nála, és van nála egy halom izé, nála is van egy harakás kiwi, meg mindenféle jó dolog, és neki van egy ilyen nagyon fura kiwi, abból szeretnék még egy szaporulatot. Na jó van, én azt hiszem, hogy én megyek befele. Egy kicsikét fáj izé a kezem, nem tudom, olyan időváltozást érzek, úgy látom. Nem tudom, leszedjem azt a két... nem szedem le. Nem szedem le, azt van most citrom odafönt elég. Majd még hagyom egy kicsit érni azt a kettőt, ott azt a két pici citromot itt. Kicsikét még érnek aztán, bár puhák, leszedjem. Leszedem őket, mert puhák szerintem. Lehet kaptak egy kis hideget, azért puhultak meg.